engem csak az eszem éltet, mondom, ezt most érted. Kezdjük Ádámtól és Évától, a legegyszerűbb koncepcióktól. 2 ilyen van, vagy lehet, hogy több. Ki tudja, ugye volt ott még egy kígyó. Meg ez az amaz, azért arról sokan elfeledkeznek, hogy ugye Ádám és Éva is azért hát kitett magáért, hogy ugye eljutottunk idáig. Ezért aztán majdnem, hogy azt lehet mondani, hogy az ő tanulmányozásukkal lenne érdemes foglalkozni, hogyha valaki egyáltalán bármit érdemesnek tart arra, hogy foglalkozzon vele. És az valószínűleg az lesz, hogy egy egyszerű koncepció, vegyük fügefalevéllel, ugye eltakarva a közepét, egy egyszerű koncepció szakálasan ott áll az egyik oldalon, ami körülbelül arra utal, hogy honnan eredtek a dolgok. Tehát, hogy ugye rögtön, amikor a világról beszél bárki, akkor az első alapvetés, amit azért mindig oda mondanak, mint egy ilyen copyrightot, vagy mint egy keresztet a templom tetején, hogy egy nagyon fontos idézetről beszélnek. Minden ugyebár atomokból van, mondják ezt, mint ahogy mondjuk azt mondom én a szobába, hogy 2 módon hagyhatom el, hogyha kinyitom az ajtót és kimegyek, vagy akkor, hogyha kinyitom magam mögött ezt az ablakot, és kiugrom rajta. További lehetőség csak faltörés módszerével érhető el. Tudjátok, hogy itt most bemondta a rádió, hogy megváltozik a leányzó fekvése, hogyha mondjuk erre mondhatom azt, és mostantól kezdve minden gondolathoz is jogi felelősség fog tartozni, tehát a gondolatok önállóan leválnak rólunk, és jogi felelősséget vállalnak majd saját magukért, és ezt egy olyan jogrendszerben teszik, ami ugyebár nem hasonlatos a mi emberi jogrendszerünkhöz, mert ugye ezek elvont fogalmak, egy elvont jogrendszer szerint engedelmeskednek. Amit mondjuk mi ebben az ügyben tenni tudunk, hogy mi valahogy itt ebben a millióben próbálunk mégis értelmet szerezni annak, ami mögötte áll, vagyis hogy a belőlünk kiserkent gondolatokért, amelyek bár önmagukért már felelősek, egy emberi konstrukcióban nyilván mi magunknak kell felelősséget vállalni érte, tehát most mondjuk ez azt jelenti, hogy én személy szerint felelős vagyok mindenért, amit kijelentek, tehát ez tulajdonképpen mindenki tudja, hogy így van. Na, ne öltsem egymásba a szavaimat, hát miről is beszélünk itt? Arról, hogy minden atomokból van, ezt evidenciaként kezeli mindenki, aki nem egy elmegyógyintézet rácsai mögött kukucskák és fejhangon visít. Tehát többen ezért valószínűleg mindenki egyetért, hogy minden atomokból van, és mondjuk az atomok hiánya ezek szerint, a mi fogalmaink szerint az semmi. Tehát, hogy ezt körülbelül mindenki eldönthette, hogy ezt nem dönthette el senki. Hát, ezt nem dönthette el senki, ezt kijelentették ex cathedra, kijelentették, hogy így van, hogy az atomok azok alkotnak mindent, és ennyi, nincs tovább. Tehát, hogy itt elvágták a listát. Nincsen semmiféle kitekintésünk. Tilosban járunk, hogyha arra merőszélünk gondolni, hogy mi van azokkal a dolgokkal, amelyek az atomokon túlmutatnak, kívülállnak, és velük nincsenek összefüggésben, vagy csak érintőlegesen vannak összefüggésben, tehát mint például tér, idő, és a mindenféle természeti törvények, amik
amelyik persze ugye fel tudnak épülni aprólékosan már mind abból az információból, amit egy atom tartalmaz, de ennek ellenére azért kevesen mondanánk, hogy a tér atomokból van, vagy ezt valaki esetleg mondjuk elfelejtette, vagy az idő atomokból van. Tényleg, hozzatok csak ide egy mól szénatomot, és összeállítom nektek az időt. Tehát eljutottunk akkor a lényegig, ugye, hogy van még azért az információ is. Azt azért nem lehet elvitatni. Tehát, hogy a téridő, ami ugye ugyanaz a dolog tulajdonképpen, és az anyagenergia, ami szintén ugyanaz a dolog lényegében, nem válik el egymástól a két dolog, kettős természetben a dolgoknak, egyrészt anyag, másrészt energia, tehát hogy ez egy is ugyanaz. Az anyag az az, hogy két energia, a két pont a térben olyan energiákat tartalmaz, hogy nem tudnak egymással egy pontba ugrani, elkezdik egymást kívülről annyira taszítani, hogy tömör anyaggá állnak össze. Azt aztán ne firtassuk, hogy ezt meg ugyanhogy teszik, mert erről ugye mindenkinek meg lehet a saját véleménye, de mondjuk rejtse véka alá. Én is ezt teszem. Remélem, hogy én már így sikeresen elhatárolódtam mindenféle vallástól annyira, hogy mondhatom, hogy ez a szimbólum, ugye, hogy az Ádám az ugye akár el lehetne az anyag energia, amelyik beáramlik a téridő évájába, és ugye ott van még különféle kígyó, meg mindenféle mennyei csoda, ugye, kezdve a fától, amit csak úgy nől. És hogy ez nem csoda, hogy ez történik. Hát végülis valahogy kinőnek ezek az almák. Bizonyára az atomok, ugye azok már tartalmazták azt az információt, hogy milyen ízű egy alma. De persze ez a vallásos megközelítés valójában ez nem vallásos, remélem azért így ezzel tisztában vagytok, ne keserítsetek el. Most erről eszembe jut ugye, hogy az anyag és az energia ugye mitől tud ketté válni, mitől válik szét? Hát attól, hogy ketté szeli a téridő, például azáltal, hogy az anyag energia pontban jelenhet meg, tehát hogy az energia semmit nem érne, és semmit nem sehogyan sem lehetne értelmezni, nem létezne, megszűnne létezni az anyag és az energia, hogyha nem létezne a téridő. Ugyanakkor a téridő bizonyára talán nem szűnne meg, gondolom, attól, hogyha mondjuk nem lenne benne anyagenergia sehol, semmelyik pontján, hogy igen, hoppá. Hát hiszen, ha nincs ott semmi, akkor az sem ekkora. Tehát bizony még mondjuk ezt sem lehet kizárni. Szóval érted, Ádám az anyagenergia, az Éva az ugye téridő, és ugye az egyik a másik valahogy a másik lényében nyer értelmet valamilyen képletes módon, de rajtuk kívül, tehát az anyagenergián és a téridőn kívül van egy nevető harmadik, ugye, és hát ez ugye a kígyó, a mennyei hasonlatban, amelyik ugye hát mindenféle rosszra csábít, ugye például, ugye, hogy arra a gyalázatra, hogy elkezdjünk gondolkodni. Hát ezt ugye az emberi zömének soha életében sem kell megtennie, tehát ez nem olyan borzasztó azért valójában. Hát ezért aztán igazán kár volt learatni azt az egyszerű gyümölcsöt a
a fáról, bár nekem személyes meggyőződésem, hogy a történet kissé eltorzult, mert addig mondták egymásnak az emberek, míg az lett belőle, hogy ugye ne tépjétek le ugye az almát, miközben hát valójában ők azt tépkedhették napestig az almát, hanem csak az egyetlen, amit nem szabadott volna nekik soha elkezdeni, hogy megszámolják. Nekem több van, neked kevesebb. Az egy hosszú folyamatot indított el, és ennek az eredménye talán mondjuk az egész mostani emberi civilizáció. Persze mondjuk nekem a saját személyes elképzelésem erről az egész dologról az, hogy minden ilyen kettős természet, amelyik mondjuk egymást kizáró két dolog együtt létezéséről szokott általában ismert lenni, vagyis, hogy mondjuk például a fény ugye kettős természetű, tehát hogy egyes kísérletekben kis a részecskéknek az áramlása, amit úgy hívunk, hogy foton, de máshogy nézzük, akkor meg úgy látjuk, hogy ez nincs így, hanem ők elektromágneses sugárzás, tehát hogy energia tulajdonképpen, és ez a kettős természet, ez minden részecskének megvan. Egy ilyen függvénnyel próbálják leírni, ami persze mondjuk számomra nem egy kielégítő magyarázat. Olyan, mint amikor azt mondjuk, ez a függvény, amivel ugye mi jellemezzük a részecskéket, ez pontosan olyan, és hát ezért is süt ránk a nap, hogy ezt tudjuk, hogy ha a nap fényét elemezzük, akkor ugye láthatunk benne egy spektrumot, tehát ezt mi valójában nem látjuk, viszont azok azért attól még visszaverődnek a különféle tárgyakról, amelyek a Földön vannak, és ezeknek mi érzékelünk egy bizonyos színességét, amit szépen egy ilyen 0-tól 360 fokos körben néha felírnak az összes szín, amelyik ki van egészítve azokkal a színekkel is természetesen, amelyik nem szerepelnek a szivárványban, tehát hogy az ultraliba és az infravörös között ugye nincsen fény, de hogyha a spektrum két végén egyaránt megterheljük a szemet egy hullámzással, akkor ugye elkezdünk lilát látni konkrétan. Szóval szót követ, és az a lényeg, hogy jön a napból ez a spektrum, tehát a teljes spektrumon megoszló energia mennyiség, a bizonyos frekvenciákon rezgő elektromágneses hullám teljes képletét leíró, végtelenül komplikált, végtelenül összetett lineáris görbe. Jön a napból, becsapódik a növényekbe, amiből egy ugyanilyen hasonló, teljesen és hasonló hullám fog visszaverődni a szemünkbe, attól függően, ugye, hogy melyik a spektrumnak melyik részét verik vissza, és melyeket nyelik el, és alakítják hővé. És bejön ez a végtelenül összetett, és ismétlem, hogy talán bizonyításra sem szorulóan valóságosan a végtelenhez közelítő mennyiségű információ beérkezik a szemünkbe, és azt mondjuk, hogy zöld. Ennyire vagyunk pontosak, sárgás, zöld, kicsit arrébb megy, és néha meg, amikor már nincs semmi a közepén, csak a két szélén, ahol már nem is látjuk, akkor mit látunk? Lilát. Hát ez most hiába tűnik, hogy ez nem hittel és nem filozófia óra, hanem ez a mesterséges intelligencia létrehozására irányuló törekvésem rövid összefoglalása volt, de menjünk tovább akkor a fluidbiticskék irányába, akik még ugye ezekben a bittekben kell, hogy meghúzzák magukat, ameddig a komolyabb rendszerek el nem készülnek hozzájuk, ami egyébként mondjuk érdekes módon folyamatban van, tehát még az is lehet, hogy ezt nem én találtam ki. De minden esetre ezek a fluidbitek, ezek bármennyi adatot tudnak tárolni,
egy végtelen összetett, tehát ugye a qubitra erre rendkívül hasonlítanak, illetve egy végtelen mennyiségű adatot tudnak tárolni, ugye a qubit ez kiolvasáskor átállítólag akkor visszad egy nullát, vagy egy egyet, ami különféle esélyű jel történhet meg, ami azt azért tényleg körülbelül olyan, mint hogyha mondjuk pontosan arra hasonlít, ugye, amikor megnézzük ezt a szemünkbe érkező teljes fényspektrumot, és azt a rendkívüli mennyiségű adatot leegyszerűsítjük arra, hogy zöld. Itt ebben az informatikai rendszerben nem téridő, meg anyagenergia, meg ilyesmi, de információ az bizony lesz benne. Tehát, hogy a cső másból van, de benne áramló anyag, az, amit fecskendezünk, ami valahogy így nyomja ki magát a cső végén, és ugye eloltja az égő házat egy ilyen tűzoltási folyamatra gondolva, az információ tulajdonképpen a gondolataink izzó tüzét eloltani igyekvő vízként spriccel be az agyunkba, ugye ebben az esetben, hogyha erre igényt tartunk. De most a qubit tartalma egyelőre egy rejtély, de ez legalábbis az utolsó zárókő ennek a gondolatívnek a tetején, tehát hogy ezt egyelőre most jeggeljük. De szögezzük le azt, amit lehet róla tudni, hogy a qubitnek egy kettős természete van. Két teljesen más dolgot jelent, mint hogyha azt mondanám, hogy az egyik értelmezés szerint leír egy időpontot, a másik értelmezés szerint pedig egy energiát, vagy hogy egy töltést, amint tulajdonképpen töltésként jelennek meg a dolgok a világunkban. Tehát ugye a világunk az ugye elég erőteljesen kötődik a töltésekhez, amelyek taszítják, illetve vonzák egymást. Olyannyira, hogy végül is ebből a taszítás-vonzási viszonyból áll a világ. És ugye, hogy az akadémiai tudománynak óriási problémát okoz, hogy összeegyeztesse az atomnál lényegesen kisebb dolgoknak a működési elveit az atomnál lényegesen nagyobb dolgok működési elveivel, mivel hogy ez nyilván ez kettő összeegyeztethetetlen, vagyis hát egymást kölcsönösen kizárja, de hát ezt azért gondolom a szívem mélyén tudja minden tudós, hát nem énném, hogy azért, hogy ennyire zárt lenne a gondolkodásuk, hogy ez az ő világukból, mint valamilyen dogma, eleve ki van rekesztve mindenféle vizsgálat nélkül. A másik végére kimászva a frekvenciásávnak, mert itt már elértük az ultraibaját, menjünk vissza az infravöröshez, és vegyük azt a másik ágat, ami még engem azon kívül, a kijelentésen kívül aggaszt, hogy minden atomokból van, és ez a másik ágacska. Szóval most öntsük már tiszta visszat a pohárba, itt ez Ádám, Éva, vagy téridő, anyagenergia, vagy miről beszélgetünk? Mi az intelligenciáról beszélgetünk? Ugye, és hát erről még eddig nem esett szó, de mint hogy a víz sem mesél a csőről, amelyben érkezik, és a cső sem tud semmit arról, hogy mi folyik benne. A másik koncepciót úgy tudom megfogalmazni, hogy honnan jön az a híres nevezetes intelligencia, vagy információ, vagy adat. Talán ez is valami kettős természetű formáció, amit nem írnak le a konkrét számok, biteken ábrázolható számok,
csak valamilyen szinten hát próbálják ugye egy ilyen vászként körülfogni, és valamit egy bizonyos felbontásban elmondani a valóságról. Tehát ennek megfelelően én sem akarom összeegyeztetni az összeegyeztethetetlent, nem akarom megmondani, hogy hány perc egy kilométer, vagy vice versa, de mindannyian tudjuk, hogy ugyanannak az éremnek a két oldaláról beszélünk, az egyikén rajta vagy Ferenc József, a másikon egy Tiszt-Krajcar, de ez semmit nem mond el az érméről, ez csak a felületének az alakja. Na most ugye a gondolatok teremtő erejében bízva, beszipkázzuk egy rendszerbe, fluibitekbe, valahogy átengedjük rajtuk, valahogy reakcióba léptetjük a fluibiteket az emberi értelemmel egy felhasználói felületen, ami mondjuk így a téridővilág szimbólumával lehet körülbelül leírni. Csak hogy ugye a téridővilágban megjelenő anyagi részecskékkel mégsem semmilyenféle összefüggést nem tudunk felfedezni, semmilyen valós összefüggést a fluibitek és a tényleges különféle részecskék között, mert ugye mi sem lenne egyszerű persze azt gondolni, hogy ez egyik fluibit az mindösszesen csak egy valamilyenféle anyagi részecske, vagyis egy téridőpontban felgyülemlett töltés, ami nem feltétlenül csak pozitív és negatív lehet, hanem ugye a kettő szuperpozíciójában van minden esetben, ami egy olyan szuperpozíció, ugye egy olyan teljes spektrum az információnak, ami ebben a kettős természetében tárolódik, remélem, hogy ezt valahogy lehet követni. De persze, kövessük akkor ezt a vonalat, mert ugye, hogy ennek a lehetetlenségéig eljutunk, akkor ez előre vezet, és semmiképpen, hogy miért nem lehet semmiképpen úgy képzelni ezeket a fluibiteket, mint téridőpontokat, az ugye, hogy az nyilvánvaló, ezt a lehetetlen helyzetet feltételezni, hogy minden egyes fluibit minden másikkal valamilyen szinten kölcsönhatásban van, főként ugye különféle távolság esetén, tehát hogy közöttük ki kéne, hogy alakuljon olyan információ, ami nem fluibit, vagy igen, tehát hogy csak nem van, csak nem készítjük fel a fluibiteket olyan szinten. De valójában ezt nem tehetjük meg, mert itt most nem elvont dolgokról beszélünk, mint az négy alapvető erő, meg a fizikában, meg a egész táblázatnyi kis apró különféle részecskék, szubatomi részecskék, ugye a standard modellben. Meg hát majdnem, hogy ezt lehet mondani, hogy az ellenkezője valósul meg, mert ugye ezek a fluiditek állnak egy dimenziós sorban a memória bitjeiben, mert ugye megegyeztünk rögtön az elején, hogy maradunk ennél a ma elérhető számítógépnél, tehát hogy semmi egyébben nincs, csak egyetlen egy lineáris bit sor, egy meglehetősen hosszú, és ugye az okosságot valahogy ezen kell implementálnunk, és itt rendkívül fáradtságos az is, hogyha több helyen kell egyszerre hozzányúlni, tehát majdnem, hogy azt lehet mondani, hogy induljunk ki abból, hogy az végrehajtás is egyetlen szálon kell, hogy csak hogy fusson egyelőre a technológiának ezen a pontján. Tehát lényegében megy egy tű, a hanglemezen beolvas egy szót, vagy mondatot, vagy egész zeneszámot. Ugye, tehát hogy ez a változó hosszúságú fluibit, és ez kettőféleképpen kell, hogy értelmeződjön valamilyen módon, ezt kell ugye megprogramozni, hogy kettőféleképpen lehessen értelmezni ezt a dolgot, két egymást kölcsönösen kizáródítésen másmilyen féleképpen, így hoz létre egy olyan tároló kapacitást, ami túlmutat az adattároláson, és
az információ édes vize csörgedezik benne. És most ugye, mint a regényíró, aki az egyik szereplőről már mindent elmondott, ami hirtelen eszébe jutott, ezért aztán beleír egy olyan részt, hogy és akkor ott a rét közepén mély álomba merült, és ekközben a faluban, és ugye elkezd teljesen más dolgokról beszélni, és én is ezt fogom tenni. Tehát, hogy a rendszerről fogok beszélni, amelyik valahogy az intelligenciát szipkázat, mondjuk mit a aranyat keressünk, hát hol keressük, ugye, hát nem a fákat vágjuk ki, gresszeljük le, és abból próbálunk aranyat csinálni, mint ahogy ezt ugye pedig egyébként tulajdonképpen megpróbálta Newton is egyébként, amikor még nem borult el az agya, és nem kezdett ilyen golyókat gurítgatni, hanem értelmes tevékenységet végzett, aranyat próbált előállítani, mert hát ugye nyilván, hogyha valaki mondjuk úgy érzi, hogy ő rendkívül okos, akkor az első dolog, amit elő akar állítani, az arany, és rögtön utána a második pedig, amikor rájön, hogy az arany, ez valójában semmit sem ért, csak annyit, hogy rájöjjön, hogy nem ért semmit. És hát akkor kibököm ezt az ezoterikus elképzelésemet, ugye, hogy az információ ezt a természet egészen közvetíti az értelmes befogadó mindenféle felé, és ugye hiába fogadja be az értelmét egy elektron, vagy egy proton, mert ugye hát ezek hát nem elég összetettek ahhoz, hogy az által befogadott értelem manifestálódjon, hanem ugye egészen odáig fajultak a dolgok, hogy hát mondjuk például én konkrétan, vagy te konkrétan egy bizonyos személy, mindenki maga magának elkezdi értelmezni hát fogantatásától fogva tulajdonképpen elkezdi értelmezni a környezetét, és próbál rájönni, hogy egy kapott stimulira milyen reakciókészlettel érdemes válaszolni, megtanítja az anyaméh a zigótát élni, és ugye olyan profia válik 9 hónap alatt, hogy már nem is kell neki az anya állat, és ugye kipottyanik, és akkor így felgyülemlik benne egy lenyomata annak az értelemnek, ami az egész természet egészéből árad, úgy kezdve onnan, hogy fázunk, meleg, kellemes, jól laktunk, rossz, jó, mit kellett tennünk ahhoz, hogy ez egyikből a másikba eljussunk, hogy hogyan kell viszonyulnunk a környezetünkhez, ezt megtanuljuk, de ettől teljesen függetlenül, ugye ez csak a testünkből ered, tehát hogy ettől teljesen függetlenül viszont közben megtanuljuk azt is, hogy milyen rúgóra mennek a dolgok. És ugye egy emberöltő az csak egy bizonyos pici lépést tud általában megtenni, tehát hogy az ember is egész tudott csak mindig a gondolkodás nulláról újra kezdve, ugye, hiszen ezzel pusztultak, után csak a könyvek maradtak, amik hát igen, csak hát mint csak egy ilyen vászként ölelték körül az illető elhalálozott személyeknek az agyában kialakult gondolatmenetet, mert ugye a legjobban csak ezeket hát a szavakkal tudjuk közelíteni. Szóval a technológiának viszont ezen a pontján nem bízhatjuk még a fölbitekre rá közvetlenül azt a feladatot, képtelenek vagyunk ugyanis rábízni ezt a feladatot, hogy kezdjük értelmezni maguktól a természetet, kezdjenek rájönni arra, hogy fent, lent, meleg, hideg, meg mit tudom én, hogy éjség, ez nekünk a testünk kellett, ugye, és hát ennek nincs a teste, tehát ezt mi programozzuk, hát, hogy
egyszer mondtam valami hasonlatot, hogy ezeknek a teste, ez a mi gondolatunk. Tehát, mint amikor így van ez az ezoterikus gondolat, hogy az emberek is, meg minden dolog, az egész világ az Istenek álma, hát hogy ez csak egy ilyen irodalmi megfogalmazása egy olyan dolognak, ami viszont tulajdonképpen hát fizikailag is értelmet nyerhet, hogyha az ember nem gondolja azt, hogy minden anyagból van, ezt az elkeserítő ostobaságot, bocsánat, Márten, csak kimondtam. És hát mindezekből kifolyólag ugye nyilván az információ és az értelem és az adat forrása az ember kell, hogy legyen, a felhasználók, és itt jön be a képbe egy olyan felhasználói felület, ami bearatja az intelligencia donorok fejéből a reakciót, ugye egy kígyó, van egy ilyen kígyó felhasználói csoport, ugye, akik így sziszegnek mindenfélét a fejébe a másik felhasználói csoportnak, aki ugye hát egy ilyen Ádám Éva dualitásban, ugye nem zárom ki a férfi és a női felhasználókat sem. Hát ehhez képzeltem el első körben, hogy mégiscsak lesz egy féle részecske, ami tényleg egy fluidbit lesz, de implementálva lesz, mint egy szimbolizálva egy térbeli részecskét, mert ez relatable, ez relativális az embernek. Tehát ez tud viszonyulni, ehhez tudja mihez kötni.